soron következő vetítésén. Nem tudom, hogy közületek hányan vannak, akik már látták, jártak ilyenen. Annyit mondanék róla, hogy ez egy kortárs költő portrék sorozata. Bak Máté kollégámmal, akinél a Pré.hu kulturális portálnál dolgozunk. Tavaly októbertől kezdve egészen idén áprilisig 50 kortárs költőt kértünk fel a portréfotózásra. Az én feladatom elsősorban a válogatás volt, Máté a fotográfia részét képviseli. Azóta volt több vetítés, amin kerekasztal beszélgetéssel, slam poetryvel, illetve felolvasással szórakoztattuk a vendégeket. Ma este először kerekasztal beszélgetéssel kezdünk, amelynek vezérfonala a szubkultúra és a mainstream kapcsolata. A meghívottak a moderátor György Péter, Závada Péter, Orcsik Roland és Sopotnik Zoltán. Először is elnézést fogok kérni azért, hogy mindegy, hogy mondjuk, hogy én nem néztem meg minden évet, jó? Tehát inkább magamra húzom. Az Átrium moziban üldögéltem békésen, nyugodtan. Ugye a szubkultúrát azt különbözteti meg a mainstreamtől, hogy a mainstreamben nem lehet fél órát késni büntetlenül, a szubkultúrában még láthatóan senkit az éget a világon nem érdekel. Ezt ajánlom a figyelmükbe, mint antropológiai apróság. Én szerintem egyszerűen hosszú évtizedek után előkerült egy fogalom, a long durének a fogalma, a hosszú tartalmaknak, a Brodelnek a fogalma, hogy van egy bizonyos dolog, ami Magyarországon ismétlődik. És hogyha tetszik, ez egyébként nem. Tehát azt hívjuk hosszú tartalmak, amikor egy ország történetében vannak olyan struktúrák, amik ellenállnak az időnek, tehát ismétlődnek, oké? Tehát olyan intézmények, olyan struktúrák, olyan mentalitások. És ez most eléggé világosan kiderült, hogy itt valami túlélte a Kádár rendszert. Nevezetesen hát ez mégiscsak mondjuk így, hogy ha akarod, akkor a tilalom az egyik oldalon, de ami sokkal súlyosabb gyakorlatilag egy alapvető jelen időből való kizáródása a társadalomnak. Azt akarom hozzáfűzni, hogy a politikától volt csömör. Tehát én azt hiszem, hogy és ez egy generációs élmény is lehet talán, hogy egyszerűen egy csömör, de nyilván ez a csömört a pártpolitizálás okozta, de nem csak ez, hanem az, hogy amiről a Baudrillard beszél az Orgia után című eszélyben, minden politika, és hát mindenben jelen van, a szexusban, a nyelvben, a egyszerű vásárlásban, a költészetben is megjelenik, és ez egy olyan csömör érzetet kell bennem, hogy egyszerűen legszerűen hány. Szerintem, ha valaki a politikától undorodik, akkor önmagától is undorodik abban az értelemben, és ezt nem éles kifejezésnek szánom, de ha egy közösségben élünk, akkor ott vannak olyan közügyek, például, hogy kivágják-e a közeli téren az idős platánfát, vagy nem. Na most, ha azzal valaki foglalkozik, akkor közügyel foglalkozik, vagyis a szónak ebben az értelmében politizál. Ha hagyja, hogy a közügyek olyan módon legyenek kezelve, hogy attól hány, akkor saját magától is hányt, mert nem tette meg azt, amit kellett volna. Sajnos azt kell mondjam, néha tényleg elegem van abból, hogy mi zajlik az országban most. Akkor így van, és akkor magamtól is gondolom, mert én is kénytelen vagyok részt venni gondolataimban azzal, amit az országban zajlik, és sajnos ez a rész, de ezt kell vállalnom, én itt élek, jelen pillanatban is ez van. Tudom, hogy csatára készülsz, uram, és az időd drága. Lehet, hogy ez lesz utolsó estéd. Vezéreid várnak, mert stratégiát se tökéletes még, és szolgáid már készítik pompás, de könnyű, talán utolsó lakomádat. Színes hátrúban pedig sietve szépítkeznek a lányok. Nincs most időt sokat fecsegni, pláne, hogy az ellenség táborából jöttem. Ott nőttem fel, ott tanultam, ott voltam szerelmes, és ott tanultam. Nem áruló vagyok mégsem, hanem utazó, vándor, bölcs és számtelen. Most nagyon bátor és egy kissé meglepett is ettől, de se nem őrült, se nem részeg, és se megölni, se eltéríteni nem akarlak téged. Egyszerűen csak jöttem megkérdezni tőled, hogy üzensz-e valamit a legszélére, mert én oda tartok éppen, hogy átszóljak, vagy átkiabáljak onnan, mert meguntam, hogy hallgat az Isten. Költő vagyok, hagyományos költő. A magamfajta, ha ismeretlenül hal meg, akkor sikeres. Legalábbis ezt állítják többen. Egy kicsit máshogy kezdem, nem vagyok költő. Slam vagyok, a szájolás hagyományán.
Ugyanis a repképtelen költő, mint a röpképtelen költöző madár. Olyan. És csak játszom ugyan. De ti azért legyetek komolyan.